a Siri magyarul is tud. Szia, hogy vagy? És látjátok, hogy a Siri válaszol nekem magyarul. Szia, köszönöm, jól vagyok, miben segíthetek? Megérkezett az iOS 27 az iPhone-okra, és sok jó hír van, sok rossz hír van. Vannak olyan funkciók, amik csak az iPhone Air, iPhone 17 Pro Maxon elérhetőek, de van egy csomó olyan funkció, ami az iPhone 11-ig visszamenőleg, tehát a legöregebb készülék, ami még a mai napig támogatott, és megkapta az iOS 27-es frissítést. Ahogy látjátok, az egy iPhone 11 és iOS 27 fut rajta, ami nagyon-nagyon jó hír, hogyha gyorsaságot szeretnél. Ugyanis az első és legfontosabb változás az iOS 27-ben az, hogy sokkal gyorsabb lett a rendszer. Az alkalmazásokat 30%-kal gyorsabban nyitja meg, tehát a fényképeket, térképeket, beállításokat, YouTube-ot, bármilyen fajta alkalmazásot sokkal gyorsabban meg tud nyitni. Az animációk fel lettek gyorsítva, és gyakorlatilag szakít a telefon, főleg, hogy egy újabb telefonod van, legyen az iPhone 16, 15, vagy akár 14, még ott is eléggé érezhető a javulás, illetve nagyon-nagyon stabil a frissítés egy iPhone 11-en, itt is piszok gyorsan nyitja meg a kamerát, piszok gyorsan csinál fényképet, lép be az üzenetekbe, minden nagyon-nagyon jó, úgyhogy a gyorsaság az zseniális. És ez volt az első fontos célja az Apple-nek, hogy a régebbi készülékek is megkapják a támogatást, és hogy minden nagyon gyorsan működjön. Nincsenek nagy frissítések ebben az operációs rendszerben az átlagos alkalmazásokat nézve, ugyanis itt azt szerették volna, hogy tényleg azok a problémák, amik az elmúlt években voltak, azok megszűnjenek, és ez egy elképesztően stabil operációs rendszer legyen. Gyakorlatilag ez az iOS 27, a Snow Leopard, ami volt a Mac esetében. Mindemellett egy kicsit átdolgozták az ikonokat, és jobban látható az összes ikon, sokkal jobban definiálták a vonalakat, egy kicsit erősebb a kontraszt. Megnézitek akár a térképek esetében, hogyha itt közelebb hozom, a térképek esetében sokkal jobban lehet látni az ikont, az App Store és az üzeneteknél, tehát minden egy kicsit jobban látható, és egy kicsit fényesebb, vagy hát kontrasztosabb lett az egész telefonon. Legyen ez egy 3-1-ben töltőállomás, amiben van egy motorizált lámpa, esetleg egy töltő, ami 65 wattos, 3 csatlakozási lehetőséggel és egy kihúzható 65 centis kábellel, vagy pedig egy üvegtok, ami most már narancssárga mágnessel is elérhető, és extra védelmet biztosít a kamerák körül, illetve egy különleges kamera gomb is van hozzá. Ezt mindet és még jóval többet megtaláltak az iPhone-Magyarország.hu-n, ahol a nyár alatt az Apollo Summer kuponkóddal 15% kedvezmény az összes termékre. Úgyhogy ne várjatok, az összes alkalmazás. Íme az alapalkalmazások sok esetben változtak, még egyszer a Find My-t nézzétek meg például, ott is nagyon erősen lehet látni a változást. Aztán olyan változások is történtek, hogyha szépen bemegyünk ide, látjátok, hogy itt a szerkesztés gomb az egy ilyen kis ecset lett, és itt tudjuk szerkeszteni az egész vagy a kezdőképernyőnket pontosan, igen, és itt van a sötét mód, itt van az átlátszó, illetve ez a színezett üveg, és sokkal jobban lehet látni mindent. Na most, hogyha te nem szereted az üveghatást, akkor jó hírem van, ugyanis bemész a beállításokba legörgetsz ide a megjelenésre, és itt van egy új felület, az a Liquid Glass, és egy ilyen csúszkát kaptunk, ahol el lehet mattosítani az üveget. És hogyha ezt elmattosítom, akkor látjátok, hogy ez az üveghatás teljes mértékben megszűnik, és mindennek ilyen matt felülete lesz, tehát lehúzom az értesítési központot, itt is látjátok, hogy minden szépen ilyen matt, vagy pedig lehúzom a Control Centert, és itt is szépen minden ilyen matt. Hogyha nektek nem tetszik ez az nagyon áttetsző üveg, akkor ezt szépen csak így elhúzzátok, és kész. Én szeretem az üveget, úgyhogy hagyom is, és átmegyünk a világos üzemmódba, mert itt jól lehet látni mindent. Továbbá ide szépen visszarakom a színes ikonokat, mert az is szerintem nagyon jó. Na most, ennek a videónak lesz egy hosszabb második része, ami csak a Sirivel foglalkozik, ugyanis megérkezett számunkra az új Siri. Ahogy látjátok, Siri 2.0, ez gyakorlatilag egy chatbot lett, illetve teljes mértékben
tudja irányítani a telefonodat, ahogy eddig is tette, csak sokkal jobban a kontextust, jobban érti, lehet vele beszélgetni, lehet megkérdezni, hogy milyen üzenetek voltak, és a legjobb az, hogy chatbot formában a Siri magyarul is tud. Szia, hogy vagy? És látjátok, hogy a Siri válaszol nekem magyarul. Szia, köszönöm, jól vagyok, miben segíthetek ma? Ez zseniális, megdöbbentő. Végre van magyar Siri, de nem hivatalosan. Ugyanis történt egy olyan dolog, hogy az Apple sajnos nem tudja ezt elhozni az Európai Unióba. Lényegében az Apple közlemény, amit írt, az, hogy az Apple bejelentette, hogy az új Siri AI funkciói nem lesznek elérhetőek az Európai Unióban, az iPhone-on és iPad-en. Tehát a macOS-en és a watchOS-en igen. Az induláskor. A vállalat szerint ennek az oka az EU által bevezetett Digital Markets Act DMA szabályozás. Gyakorlatilag röviden összefoglalva ez azt jelenti, hogy az Európai Uniónak van egy ilyen paktuma, aminek köszönhetően egyenlő feltételeket kell biztosítani az összes játékos számára. Na most a Siri az teljes mértékben bele tud nyúlni a telefonodba, és ezt rögtön meg is mutatom, hogy hogyan és miként működik, és tudja olvasni az üzeneteidet, az e-mailedet, teljesen biztonságosan hozzáteszem, tehát az Apple ezt jelezte, hogy itt abszolút ők sem látják azt, hogy milyen fajta adatok kerülnek felhasználásra, tehát nem látnak semmilyen fajta beszélgetést, nem látnak semmit, és nem adnak hozzáférést a harmadik fél által gyártott mesterséges intelligenciának, egy Groknak, egy ChatGPT-nek, egy Gemini-nek, egy Claude-nak, bármi másnak, és ezt az Európai Unió nem szimpatizálja. Na most értem én, hogy az Európai Uniónak ez nem tetszik, de ezáltal limitálni a telefonunkat, az szerintem szégyen és undorító. Én véleményem szerint én nem akarok más használni, hanem az új Siri-t szeretném használni, mert így gyakorlatilag 4-5 óra tesztelés után 99%-et meg tudja csinálni annak, amit egy ChatGPT csinál, vagy egy Gemini csinál. Ugyanis Gemini alapokra van építve. És akkor most jön a demo ebből, hogy hogyan és miként is néz ki. Sajnos magyarul nem lehet hozzá beszélni, de ettől függetlenül, hogyha angolul tudsz, és van amerikai accountod, akkor le tudod tölteni, akár csak én is megtettem. Szóval első és legfontosabb, megnyomjuk szépen itt a Siri gombot, vagy pedig innen középről lehúzunk, tehát innen a dinamikus szigetből lehúzol, akkor előjön a Siri, hogy látjátok. Tök jó, teljesen új felület, de most én inkább beszélni fogok vele, és megkérdezem tőle azt, hogy vasárnap mit kérdezett tőlem a Laura. What did Laura ask me on Sunday? On Sunday, Laura Sarah Ramirez asked if you have App TV and subsequently asked for the email and password associated with it. Ahogy látjátok, megkérdeztem, hogy mit kérdezett tőlem a Laura vasárnap, és pontosan tudta az, hogy az Apple TV-met szerette volna megtudni, és hogy mi a jelszavam hozzá. Aztán meg tudom kérdezni, hogy a Laura említette, hogy valahova el akar menni, de már nem emlékszem, hogy pontosan hova. Laura said a couple of days ago or some time ago that she wants to go somewhere. Where was that? Laura recently mentioned wanting to go to Chiringuito Pascual. She sent you a link to their Instagram on May 28th, saying, I want to go here with you. És látjátok, megtalálta az üzenetek között, küldött nekem egy linket, hogy szeretne elmenni egy étterembe, elküldte a linkét, és ez május 28-án volt. Tök jó. Bele tudok kérdezni abba, hogy milyen beszélgetés folyik éppen a group chatben. Bele tudok kérdezni egy csomó minden másba. Meg tudom kérni azt, hogy mondjuk mikor van a foci VB kezdés. És ezt elmondja nekem, és utána mondom, hogy szeretnék csinálni rá egy watch partit, rakja össze nekem a naptáram, vagy rakja be a naptáramba, és hívjon meg embereket erre. És ezt most demonstrálom is nektek. When is the Football World Cup opening match? The 2026 I want to do a watch party. Can you add it to my calendar? I've added World Cup opening match watch party to your calendar for Thursday, June 11th, 2026 at 9 p.m. Can you also share this calendar with Laura and invite her? Which Laura would you like to?
invited Laura Sarah Ramirez to the World Cup opening match. És ennyire egyszerű. Hozzáadtam a naptáramhoz, és meghívtam hozzá a Laurát, hogy együtt nézzük a foci VB nyitó meccset. És ez csak a jéghegy csúcsa, hogy mit lehet csinálni a Sirivel. Hogyha belépünk az alkalmazásba, akkor itt az alkalmazásban tudunk vele fordítani. Minden, amit a ChatGPT-vel tudsz csinálni, ezt meg tudod csinálni a Siri alkalmazásba. Jelenleg sajnos csak angolul lehet vele beszélni, azonban a Mac-en szóban, tehát hogyha beszélni akarsz vele, akkor szintén csak angolul lehet, azonban hogyha írsz neki, akkor nyugodtan tudsz neki írni magyarul. Olyan dolgokat meg tudsz csinálni, hogy a fájlokba bemész és kijelölsz egy dokumentumot, mi van abban a dokumentumban, hasonlítsa össze azt a dokumentumot egy másik dokumentummal, és nagyon komplex dolgokat. Egyszerre tudja irányítani a telefonodat, mindenfajta dolgot rajta, üzenetet írni, átírni az üzeneteket. Például meg tudom tőle kérni azt, hogy írjon egy jó éjszakát üzenetet a Laurának most. Can you please compose a very nice message to Laura saying good night for tonight and I'm still working? Ready to send it? What would you like to change? I'd like to change it to be more affectionate, more nice, more happy, and just really a caring message for her. Ready to send it? És látjátok, teljes mértékben át tudta változtatni az üzenetet, egy tök szép üzenetet írt nekem, az alapján, hogy mondtam, hogy egy kicsit legyen kedvesebb, gondoskodóbb, stb. És lehet kérdezni, hogy mit írt nekem ez és ez, mikor írta az utolsó üzenetet. Can you show me a picture of Laura and a dog? Here are some photos of Laura and a dog. És ennyi, itt van Laura egy kutyával, az összes üzenetet mutatja, vagy az összes képet mutatja, ezeket a képeimből szedte ki. Tehát a Siri nagyon erős lett, a Siri nagyon jó lett, és egy csomó mindent lehet vele csinálni, sőt, még azt is lehet csinálni, hogy felmegyünk mondjuk egy weboldalra, és mondjuk legyen az apple.com, és megkérdezem tőle, hogy mit lát most éppen a kijelzőn. What do you see on the screen right now? Could you please explain it to me? You are looking at the Apple website, specifically a page about WWDC. És látjátok, hogyha én most itt ezt így lehúzom, akkor bemegyek a nagy beszélgetésbe, és ezt ki tudom rakni úgy, hogy átmenjen az alkalmazásba, és az alkalmazásba tudom mindenfajta kérdéssel bombázni a Siri. Tehát egyből be tudok lépni a chatbot felületbe, és a Siri tud nekem mindenre válaszolni. Na most, a probléma az, hogy ez csak iPhone Air, iPhone 17 Pro és Pro Maxon elérhető amerikai accounttal. Kínában és Európában nem elérhető egyáltalán, tehát mondjuk a szomszédos nem EU-s országok, azok örülhetnek, mert ott még elérhető. Na most milyen apróságok változtak még az iOS 27-ben? Mert egy csomó minden van. Például vannak olyan apróságok, mint hogy ha fenn vagyunk egy weboldalon, mondjuk nézzük egy jegyeket, vagy fenn vagy az iPhone-Magyarország.hu-n, és szeretnéd látni, hogy mikor változnak az árak, akkor van egy ilyen kis gombocska, és van egy ilyen felületet, hogy Notify Me. A Notify Me-ben be tud állítani, hogy milyen fajta változást szeretnél látni azon a weboldalon. Hogyha mondjuk egy regisztráció megnyílik, vagy bármi más, akkor a telefonon tud jelezni, hogy hoppá, változás történt a weboldalon. Itt most beírom neki, hogy bármilyen fajta változás van az apple.com-on, akkor jelezzen nekem, és itt be tudom állítani, hogy ez naponta történjen meg, mondjuk minden reggel 10 óra 10 perckor. 10 óra 10 perckor fel fog menni, vagy 18 perckor rá fog menni az apple.com oldalra, és megnézi, hogy történt-e bármilyen fajta változás az oldalon. Ami nagyon jó tényleg, hogy a jegyeket szeretnél venni, de még nem nyílt meg a jegy, vagy valamilyen terméket keresel, ami jelenleg most nincs készletem, akkor ezeket szépen be tud állítani, és a telefonod figyeli azt a weboldalt, és jelez neked, amikor változás van, hogy fel tudjál menni, és meg tud vásárolni. Aztán olyan dolgok történtek még, hogyha bemegyünk a fotókba, ami egy tök érdekes dolog, és nézzünk meg itt egy képet, tegyük fel, itt vagyok Kaliforniában, és hát ez a kép, ez nem jó szögből készült. Új beállítások vannak, tehát itt rámegyünk szépen a szerkesztésre, és a szerkesztés betölt, és van egy ilyen eszközök felület, ahol a cleanup most már sokkal jobb. Tehát el akarom tüntetni innen az emberkéket, akkor szépen így bekarikázom őket, és nem olyan gagyi cleanup lesz, mint korábban, hanem egy tényleg hasznos cleanupot kaptunk. Továbbá, hogyha szeretném mondjuk kibővíteni a képet, akkor erre is van lehetőség, és egy kicsit nagyobb képet fogok kapni. Így is van, extend, és egyből oda generál nekem további tartalmat
a kép szélére. Tök jó. A következő pedig egy nagyon különleges dolog, ez az úgynevezett reframing, ez az újra szerkesztés másik szögből. És analizálja a fényképedet, és be tudod állítani, hogy más szögből mutasson téged. Tehát 3D-ben tudod mozgatni a képet, mondjuk én nem innen oldalról szeretném magamat látni, hanem mondjuk így szemből. És azt mondom neki, hogy reframe, és onnantól kezdve az összes ilyen területet, ami eddig nem volt látható, az kitölti, illetve engem bepozícionál máshogy. És ez nem csak az új képekkel, hanem a régi képekkel is működik. Szerintem zseniális új kis funkció. És itt az új fénykép, szépen el tudom menteni, és egy teljesen másik szögben látom magamat, mint az előző képeken. Ha megnézik a korábbi képeket, hogy mi a különbség, látjátok, hogy teljesen máshogy álltam, teljesen másik szögben vagyok most. Ilyen dolgok történtek, még ilyen változások vannak. A kamerában van egy új funkció, egy úgynevezett Siri funkció, ami gyakorlatilag a vizuális intelligencia, ahova én mondjuk most befényképezem ezt az iPhone 13 Pro Maxot, és megnézzük, hogy felismeri-e. Hogy a kaját fényképezel be, akkor mindenfajta ilyen információt elmond rólad. Most ez még nem pontos, iPhone 15 Pro-nak hiszi az iPhone 13 Pro Maxot. Mindegy. Tehát itt a Siri-ben külön Siri fényképeket lehet csinálni, ahol a világról tudsz különböző kérdéseket feltenni. Aztán, hogyha bemegyünk a tárcába. Tárcába létre tudunk hozni új kártyákat. Tehát itt vannak ezek a kártyák, continue, be tudod szkennelni, mondjuk bármilyen jegyed van, vagy QR kódod van, vagy mozi jegyed van, tök jó, mert be tudod őket ide szépen rakni, vagy pedig manuálisan létre tudsz hozni egy új kártyát. Mondjuk rendezvény, vagy tagsági kártya, vagy bármilyen fajta standard kártya, mondjuk legyen egy rendezvény, és ide szépen be tudod írni, hogy hol ülsz, stb. Ki tudod szépen tölteni, és ez hozzáadja a tárcádhoz ezt a kártyát, ahogy látjátok, itt már meg is csináltam például egy ilyen WeChat ID, ez a WeChat ID, hogyha valakit érdekel. És ennyire egyszerű. Aztán a jelszavakban van egy olyan funkció, hogy azok a jelszavak, amik mondjuk problémásak, azokat ő automatikusan fel tud menni a weboldalra, és meg tudja változtatni nektek. Továbbá itt van az Image Playgrounds, ahol történtek olyan változások, hogy tudunk háttérképeket generálni. Például szeretnék a Golden Gate Bridge. Így. Szépen beírom, hogy Golden Gate Bridge, erről csinálni fog nekem egy fényképet, és azt én be tudom állítani, hogy ez mondjuk egy háttérkép legyen. Oké, itt egy kép a Golden Gate hídról, tök jó, nagyon-nagyon jól néz ki, de én ezt szeretném egy kicsit modifikálni, és mondjuk egy háttérképet szeretnék belőle csinálni. Szuper, rányomok, hogy legyen háttérkép a Golden Gate hídról, és tessék, hát nem lett annyira tökéletes, de hát valamit elkezdett legalább. Szóval, nagyon-nagyon sok apróság történt, a telefon sokkal gyorsabb, mint korábban. Tudja, a keresés is jobban történik, tehát hogyha itt rámegyünk a keresésre, az Ask Siri, akkor látjátok, hogy egyből a Siri-től lehet kérdezni, vagy pedig alkalmazást lehet behozni, tehát az egész Siri az, ami új életet lehel az iPhone-okba. Hogyha egy régebbi iPhone-t nézünk meg, például egy iPhone 13 Pro Maxot, akkor láthatjátok, hogy itt megjelenésben szintén nincsen annyira változás, új ikonokat kapott, de itt nincsen új Siri, tehát innen lehúzva semmit nem kapunk, és hogyha benyomom a Sirit, akkor még mindig csak a régi Sirit kapjuk meg, a régi buta Sirit. És ez valószínűleg nem is lesz máshogy itt az Európai Unióban. Látjátok, itt ez is amerikai accounttal van bejelentkezve, de mivel ez egy régi készülék, itt nem fogunk semmit megkapni. Hogyha bemegyünk a képekhez, és szeretnék mondjuk egy képet megváltoztatni, tegyük fel mondjuk ezt, itt rámegyek a szerkesztésre, akkor a régebbi eszközökön nincsen meg semmilyen Apple intelligenciás felület. Hogy mik azok az újdonságok, amik erre megérkeztek? Hát az új ikonok, a testre szabhatóság, az se maximálisan, vagy én gondolom, customize, de az maximálisan megérkezett, tök jó új ikonok érkeztek, gyorsabb lett a telefon, és kamerát is tök gyorsan megnyitja, ahogy látjátok, responsív a készülék, és minden működik. Hogyha bemegyünk a Safari-ba, és mondjuk itt szeretném ugyanezt az emlékeztes dolgot, az sajnos itt nincsen benne, tehát csak az újabbi készülékeken elérhető. Sok mindenből kimaradnak a régi készülékek, főleg az ilyen Apple intelligencia dolgokkal kapcsolatban, de hát ez van. Az Apple intelligenciáról és a Siriről
további part 2 videóban csinálok még többet nektek, úgyhogy nézzétek a csatornát, bármilyen kérdésetek van, írjátok meg nekem itt a videó alatt, és letesztelem számotokra, hogy mit tud az új Apple intelligencia, a Siri 2.0, illetve a Siri AI. És ne felejtsétek el, hogy nagyon-nagyon menő az új Apollo AirTalk, narancssárga vagy fehér színben, sokkal erősebb anyagból készült, üveghatás, mint hogy a tok se lenne a telefonodon, csillogó, villogó, olyan, mint hogy a rajta se lenne, de maximális védelmet biztosít a telefonodnak. Továbbá ez itt a MacDock 2, láthatjátok, hogy egy ilyen motoros lámpával, ami nagyon-nagyon király, Qi 2, tehát 25 wattos töltés, tölti az órádat, tölti a telefonodat, és lámpa van benne, mi kell még nektek. Ez a tökéletes asztali vagy éjjeli lámpa tartó. Megnyomjátok itt a gombot, szépen előugrik belőle a lámpa, bárhol meg tudjátok állítani, hogy csak kisfényre van szükségetek, vagy nagyfényre, és ennyi. Használjátok az Apple Pie kuponkódot, és 15% kedvezményt kaptok az összes Apollo termékre az iPhone Magyarország.hu-n.